Na hello, szokásról kezdjük a mai videóban, a mai videóban. Hát, vagy mi ennek a neve? És hát, van egy sztár vendégem, köszönöm, hello, igen, aki a Trix imádó. Ott van, láthatjátok valamennyire. Szóval gyere, oké. Jó, egyébként elmesélni, hogy nekem is vagy itt a barátban. Gyere ide! De iratkozzatok fel. Akkor feliratkoztok, azt parancsol. Ne legyünk ilyen agresszívak. Én meg az a fiatal level 9 vagyok, ott láthatjátok. Aki amúgy Pista. Aki amúgy Pista akar lenni, de ne kérdezzétek. Engem lehet rendelni felőlem. Engemet nem, de akkor valamelyik őtöket. Engem lehet friendelgetni. Engem csak bekövetni lehet. Én friendeket nem fogadok. A legeslegutolsó videómban benne van, hogy most nem tudom, nagyon ritkán lesznek videóm a bejegyzésekben, a részleteket láthatjátok. De mivel most én itt vagyok, ezért nektek elmondom. Már nagyon köszönöm. Eltettem a másik eszközön ugyanaz szóval lehet, hogy abban lesz egy nagyon mini kis nézőkkel játék. Fú, egy táncolok nagyon ritkán, de lehet is rendelgetni, ha megírjátok meg a neveteket az én videóm alá, a legeslegutolsó videóm alá, és akkor lehet rendelgetni. Én nem vagyok ennyire részletes. Jövő meg lesz, mert ha nem, akkor nyugodjatok meg. Azonnal csinálom a következőt. Jó, mindegy, annyi a lényeg, hogy írjátok meg a Robloxos neveteket az én csatornámon, aztán majd megrendeletitek. Narancsárga, megtudjátok a nevemet. Oké, narancsárga, én csók, szóval mindig egymásra jön. Nem biztos, oké, jó. A csalás lenne szerintem. Az nézőgazdáink jönnek, hogy hát képer, ha mit képzeltek? Jó, akkor csak úgy kitaláljuk, hogy melyik képer. Ó, meg! Nem mondok semmit inkább. Elmondjuk a másiknak, hogy melyiké. Annyit elmondunk, ennyit megengedünk magunknak. A másiknak elmondjuk, hogy melyiké. Én már készen vagyok. Nagyon mellett. De jó, bevallok, tényleg egy kicsit rossz. Hát enyém sem sokkal jobb. Tessék! Igen? Na de oké, rajzmester, szóval a rajzmesterektől nem kérem a kommentekre. Én mindjárt jövök be vele. Na, sztár vendégünket is ment. Ennyi. Nem, itt vagyok. Csak bevárok. Mindenki feljelent téged végül. Videóra szobász. Óva, meg ez mi a tőjén? Bro, elbasztom, na mindegy, nem érdekel. De visszatok menni, látni vagyok. Ott meg én nem leszek meg. Kérem, nagyon megösszek. Nem meg vagyok. Nem mondom egy műalkotás, vagy egy Halloween cukrot oda. Igen, mert azért olyan gonoszak nem vagyok, hogy direkt azt akarjuk, hogy a másik nem rossz legyen. De azért annyira gonoszak nem vagyunk. Na, ez egy tök. Oké, annak ennyi a listag, csak ennyi nem mosolyog. És nagyon szar, 3 részből áll. Úgy néz ki, mint egy 3. Na, 3 hangú egymás mellett, és egy zöld figura. Elnézést az ajét. Éppen ezt vagy tényleg. Valaki ott ki fog kiesni. Hát nem kedvelem. De ott lett volna a lábtakot, vagy
lefelé fordul, mert százalékos. Olyan művészetet fogok itt neked csinálni, hogy azt még Leonardo da Vinci. Én fogok itt izédenszelni. Na, BKL, a BKK, a MÁV, mert a karakteremről is. Ott ugrál. Hogy a macska a kedvenc állatom, szóval ha én választanak, és nem a macska, akkor nem választották is. Vizárdod, mert mi az? Az meg mi? Valamilyen gyíkszerűség, igen. Egyáltalán nem tudok gyíkot rajzolni. Mit képzeltek rólunk amúgy a emberek? Mit fogok neked izé szarozni? Azért nem csúnya, mert nem kérdeztem. Na jó, tényleg. Nem vagyunk mi azért olyanok, ne higgyétek azt, hogy mi azok a videósok vagyunk, hogy mindig csúnyán beszélnek. Nem, csak egy kicsit néha fel tudom magamat idegesíteni. Igazából nem, csak néha bocsánatos, megpróbálunk akkor nem csúnyán beszélni, mert ezek ilyen gyerekszó. Enyém az úgy néz ki, enyém az úgy néz ki, mintha éppen szarnak. Mondtad olyan, hogy ez enyém se sokkal jobb. Nem tudunk így marajzolni számítógéppel meg tablettel, de ott százba, ott mintha lenne egy kis túlta. Csak így rossz a mikroszkóp. Mikroszkóp. Miért mondok még? Mindegy. Én erre büszke vagyok. A bárki bármit mond, én azt meg. Szevasztok, ugrálok. Engem egyébként nem érdekel, hogy ki mit gondol a rajzomról. Nekem ezt elszív. Nekem is úgy. Én szerintem nem rossz. Szerintetek küldve. Figyeljetek, még egy csíznek. Na, vigyázz, nem a 22 másodpercon, én még jött ugrálok. Mi az a bolygód, bro? Mert te hogy itt, mi az? Eleményét, Luke. Még itt kipukoljak. Persze, Robaxé. Mindent Robaxé. Na vigyázzok, 4 másodperc. Tessék. Amúgy nem is olyan rossz. Nem vagyunk best drawing. Szerintem lehet, hogy ez a na jó, azért járásra kellett volna hát akkor hogy én voltam. Szerintem én fog ilyet. Ne jó, nem én estem. A munkon jöttek ki. Bocsánat, nem vagyunk valami jó angolosok. Ó, ide beszippantottam belőle. Nem kérünk sziki kommenteket, nem kérünk rossz kommenteket, azt nem mondjuk. De a Gamer Adam, ez jól úgy lefél titeket, mint a síkiszt. És a csatornámról soha nem szoktok rá pillantani, na mindegy. Ne együnk egy eszélymagat. Na válasszal, mert nem vagyunk már jelgépek. Egy csillagot kell rajzolni. Abban én nagyon jó vagyok. Igen, abban én is jó vagyok. Szerintem ne legyünk ilyen szigorúak, mert nem vagyok úgy szerintem igazi csillálni kell. Nem vagyok ennyire szigorúak, bocsánat, csak most nagyon felbörök. Tudod, régóta már nem videóztunk. Na jó, ez egy csillag. Bár én nem, mert ugye mondtam, hogy ide még a kút akarom mondani, na, a kút akartunk is mondani. Na, ez már jó, ez már jó. De nem tudtam felkaptam magam. Na, Jézusom. Hallod, egyébként az annyira rosszul sikerült, én nem vagyok. Na ezt figyeld, ez úgy néz ki, mint egy országút. Na. De ez országút. Ez egy országút, ki kéne magamnak én. Ezt tiszta szívvel be is küldöm.
tényleg a tipikus magyar, mindig előbb beküldi, mint az összes. És beküldted? Biztos, hogy kék háttérrel kéne? Tehát a sárga vagy fekete. Oké? Ennyi az annyira rossz lett. Barbara. Milyen itt egy sárga? Ott látok, nem láttam fel magad alatt nem akarod lebontani az épületet? Magad alatt nem akarod? Jó lenne, mert én nem akarok piszkolni. Igen, szerintem nem lesz meg 5 perccel, talán lassan azon nyugodjatok meg azonnal, alig, hogy egy másodperc az indítót ezt meg felapaszol, mindent meg tudtok nézni. Igen, ha random beáll, majd nézzétek meg a folytatást. Átvetem ezt. Nem tudom miért a YouTube. A BKK. Most azért nem ezt látod, hogy csinálok. Tényleg kiszívom a melkasából az erőt, hogy nem tudom mi. Te választasz? Mit választak? Hát de semmit. Ufó! Egy város. Ne. Akkor télapó. Akkor Pickaxe. Pickaxe. Minecraft. Egy Pickaxe. Egy brutál jó csákányt. Egy olyan Minecraftos csákányt, hogy még a Steve is megír. Jézus atya úristen. Én olyan tikomba. Hogy bocsánat, nem akarok nevetni. Jaj, nem baj. Tényleg úgy néz. Ez egy komba. Félre ne érted, szóval nem akarok. Ezek tényleg úgy néz. Nem vagyok úgyse. Tisztán olyan, mint egy madár. Hát inkább nem tudok sem. Ez ne is. Miért kell kibandolnak? Talán sokkal jobb. Az enyém legalább valahogy kivé. Hát, nem mondom, hogy enyém az biztos, hogy nem jobb. Az enyém az úgy néz ki, hogy egy bolta. Tudod, ilyen két oldalt bolta. De én beadom viszont, te is adod. Ja, akkor tessék rá, te is rá. De mi közös videóban egy na, de lassan általános felvétel, de rögtön csinálom a második. Sajnálom, a YouTube valamiért nem akar valamelyik részt állni. Valószínűleg az lesz a neve, hogy a videóban a második résznek, hogy Raport 2. Igen, de nem biztos. Nem biztos, de valószínűleg igen, szóval majd próbáljátok meg először úgy rákeresni, hol akarjátok lenni. Vagy keresétek azt. Tudom, de ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy like.